Szeretettel köszöntök mindenkit, és még mielőtt rátérnék a mai témánkra, az izraeli-palesztin konfliktus elemzésére, szeretnék reagálni arra rengeteg hozzászólásra, kommentre, e-mailre, ami érkezett hozzám a börzsönyi aranybányáról szóló videónk kapcsán. Szeretnék mindenkitől türelmet kérni, jelenleg szakértőkkel találkozom, egyeztetek, alaposan körüljárjuk a témát, és szeretnék mindenkit megnyugtatni, hogy természetesen nem csak Mészáros Lőrinc kezébe nem szeretném adni ezt a hatalmas vagyont, amennyiben egyáltalán ott van, ez a rengeteg arany. Ugyanúgy nem szeretném a külföldi globális nagyvállalatok, disznófejű nagyurak kezébe adni, úgyhogy ezen is dolgozunk, nem csak bányászathoz értő mérnökökkel, szakemberekkel találkozom, hanem gazdasági szakemberekkel is, úgyhogy türelmet kérek, vissza fogunk majd térni a témára. Most pedig akkor következzem, hogy azt már ígértem, az izraeli-palesztin konfliktus, annál is inkább, mert látom, hogy van egyfajta zavar Magyarországon és Európában is, hiszen nagyon sokan valamelyik oldalra akarnak állni ebben a kérdésben, és egyre növekszik a nyomás rajtam is, hogy álljak vagy az izraeliek oldalára ebben a véres konfliktusban, vagy a palesztinok oldalára. Én viszont továbbra is kitartóan ragaszkodom az eredeti álláspontomhoz, amit ráadásul már több mint 20 éve képviselek, ez az álláspont pedig nem másról szól, mint hogy nekünk magyaroknak és európaiaknak az az érdekünk, hogy ne álljunk egyik oldalra sem, sőt a kétállami megoldás és a béke a mi érdekünk, ezt fogom ma részletesen bizonyítani, bemutatni, de előtte én azért végeztem egy közvéleménykutatást, egyrészt itt a YouTube csatornámon, 213 000-en vagyunk már, és több mint 9500-an szavaztak a kis röpke szavazásunkon, közvéleménykutatásunkon. Azt kérdeztem meg mindenkitől, hogy ők, illetve önök, ti hogyan gondoljátok, hova kellene állni, és ezzel kapcsolatban nem is olyan meglepő eredmény született, 85%-a válaszadóknak, tehát még egyszer mondom 9500 szavazatból azt mondták, hogy egyik oldal mellett se kötelezzük el magunkat, 11% mondta azt, hogy álljunk Izrael oldalára, 5% mondja azt, hogy álljunk a palesztinok oldalára. Szintén végeztem egy ilyen közvéleménykutatást a Twitter, vagy most már újabb nevén az X oldalamon, itt 1470 szavazat érkezett, tehát közel 1500 szavazat, és itt 80%-a szavazóknak azt mondta, hogy egyik oldalra se álljunk, 13% mondja, hogy Izrael mellé kell állnunk, és 8% mondja azt, hogy álljunk Palesztina mellé. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a rengeteg szavazatot, most akkor azokhoz fogok szólni, akik egyenlőre még nem tudják, hogy mi a helyes álláspont, vagy igazából csak az események mögé nézünk, és alaposan kielemezzük, hogy miért is mondom én azt, hogy nekünk semlegesnek kellene maradni ebben a kérdésben, és aki még nem tette, bár most már több mint 213 000-en vagyunk, azt kérem, hogy iratkozzon fel itt a YouTube csatornámra, hiszen ez még az egyik ilyen utolsó fórum, ahol viszonylagos cenzúra mentességgel el tudom mondani például ilyen ügyekkel kapcsolatban is az igazságot, úgyhogy akkor vizsgáljuk meg, hogy mi is áll az izraeli-palesztin konfliktus mögött. Tartsanak velem! No hát akkor a Magyarországon és Európában is felelhető két legfontosabb kérdéssel, illetve tévedéssel szeretném kezdeni. Az első a történelmi jog kérdése. A mai Izrael államot 1948-ban alapították, és sok arab, illetve muszlim gondolja azóta azt, hogy a zsidók, európai bevándorlók, akik elfoglalták a palesztinok, tehát a helyi arabok földjét, azóta megszállók a területen, ezért Izraelt meg kell semmisíteni, a zsidóknak vissza kell térni oda, ahonnan jöttek. Nincs tehát történelmi joguk a mai Izraelben lenni. Nos, ez az állítás több szempontból is téves, bár a helyzet meglehetősen bonyolult. Zsidók ugyanis történeti és régészeti adatok szerint is egyértelműen bizonyíthatóan legalább az időszámításunk előtti 1200-as évektől éltek ezen a területen.
Első Omár kalifa, aki Mohamed próféta egyik apósa is volt, és szintén Mekkából származott, időszámításunk után 638-ban foglalta el Jeruzsálemet, és itt kötötte meg a szerződését a már ott élő keresztényekkel és zsidókkal, amely az Omár paktum néven híresült el. Ettől az időtől számít a mai Izrael vagy Palesztina területe a zsidó és a keresztény vallások mellett az iszlám szent helyének is. A mai Palesztina vagy Izrael területén élő arabok, más néven a palesztinok azonban függetlenül attól, hogy Omár kalifa csak 638-ban foglalt el Jeruzsálemet, saját magukat tekintik őslakosnak. A zsidó honfoglalás előtt ugyanis kánaániták éltek a területen, akik főként szemita eredetű népek voltak, és a palesztinok a saját őseikként hivatkoznak rájuk. A zsidók szétszóratása, a diaszpóra már nagyon régen megtörtént, az első időszámításunk előtt 586-ban kezdődött, amikor a babilóniaiak Júdea földjéről, a második pedig Krisztus után 136-ban, amikor a római birodalom seregei Jeruzsálemből üldözték el őket. Ennek ellenére zsidók mindvégig maradtak a mai Izrael területén, igaz, abszolút kisebbségbe szorulva. A korábban itt élő, már többnyire nem zsidó lakosság többsége a 7. századot követően átvette az arab nyelvet és felvette az iszlám vallást, tehát asszimilálódott a többségi arab néphez. A zsidó virtuális könyvtár adatai szerint a mélypont 1517-ben volt, amikor már csak 5000 zsidó maradt a területen, akkor ők a teljes, tehát keresztényeket és muszlimokat is tartalmazó népességnek mindössze 1,7%-át alkották. Ettől kezdve lassan újra növekedésnek indult a zsidó népesség, de az igazi nagy lökést a 19. század hozta, amikor Európában erőre kapott a nacionalizmus, és ennek keretében megszületett a cionizmus. A 19. század második felében elindult zsidó nemzeti mozgalmat és ideológiát nevezzük cionizmusnak, amelynek célja egyrészt a történelmi Izrael területén egy zsidó állam megalakítása, illetve helyreállítása, másrészt a zsidó érdekek védelme a világ más országaiban. Legismertebb alakja a magyarországi zsidó Herzl Tivadar, aki Pesten született egy Dohány utcai házban. Ennek a mozgalomnak köszönhetően tömegesen kezdtek a zsidók Palesztina területére költözni. Az első világháború kitörésekor már 94 000 zsidó élt a mai Izrael területén, ez már akkor az összlakosság közel 14%-a volt. 1919 és 1939 között aztán további körülbelül 400 000 zsidó érkezett. 1947-ben, amikor aztán eljött a pillanat, hogy az ENSZ égisze alatt az addig brit gyarmatnak számító Palesztina, illetve Izrael független állammá váljon, a területen 630 000 zsidó élt, akik akkor a lakosság 32%-át tették ki. Ennek ellenére az ENSZ első kétállami terve a terület 56,5%-át adta a népesség mindössze harmadát kitevő zsidóknak, ami végképp felbőszítette az arabokat, így aztán kitört az új Izrael történetének első háborúja 1948-ban. A háborút a zsidók nyerték meg. A konfliktus pedig azóta gyakorlatilag folyamatosan tart, és hogyha valóban igazán objektívek, tárgyilagosak akarunk lenni, akkor történelmi jogi szempontból rendkívül nehéz igazságot tenni. Egyrészt a zsidók valóban végig jelen voltak a területen, és még csak az sem igaz, hogy mindannyian európai, tehát askenázi bevándorlók lennének, hiszen nagyon sokan érkeztek Afrika területéről, főként Marokkóból, de Ázsia felől is, abból az irányból a legtöbben egyébként Irakból, vagyis az egykori Babilon területéről. Ráadásul az 1948-as izraeli államalapítást megelőző évszázadokban ez a terület gyakorlatilag sohasem volt független állam, hiszen korábban brit gyarmat, azelőtt pedig az Oszmán Birodalom része volt. Kétségtelen ugyanakkor, hogy a palesztinok 1948-ban a saját szülőföldjükön voltak, akiket egyszerűen tömegesen elüldöztek onnan. Az előbb hivatkozott zsidó virtuális könyvtár adatai is jól mutatják, hogy az 1948-as izraeli államalapítás után hirtelen az 1,3 millió nem zsidó, tehát jelentős részben arab népesség 150 000 főre csökkent. A palesztinok többsége azóta menekültként él a saját szülőföldjén, vagy a gázai övezetbe bezárva. Kimondhatjuk, hogy a történelmi jog alapján is a két állami megoldás tűnik az egyetlen, valamennyire
igazságos megoldásnak. A második kérdéses, illetve téves állítás a következő. Izrael tulajdonképpen Európát, a nyugati keresztény értékeket is védi, hiszen a muszlim bevándorlás Európát is fenyegeti. No hát ez így ebben a formájában egészen biztosan téves állítás, és nem igaz, hogyha Izraelt, mint államot, illetve a világ számos országában élő zsidóságot egy közösségként kezeljük, már pedig így kell kezelni, akkor két olyan ok is van, amiért ez az állítás egészen biztosan nem igaz. Egyrészt a zsidó szervezetek Európában szinte soha sehol nem szólalnak fel a tömeges bevándorlás ellen, sőt, inkább a migrációt támogatták az elmúlt évtizedekben. A ma már legfontosabb véleményformáló felületeken, a közösségi médiában az európai nemzetállamokért aggódó bevándorlás ellenes gondolatokat és mozgalmakat elfojtó cenzúrát elsősorban az amerikai rágalmazás ellenes liga, tehát az ADL követelte ki, amely egy New York-i székhelyű zsidó szervezet. És miközben az izraeli bevándorlás esetében szigorúan származás alapján válogatnak, így csak zsidók kaphatják meg az izraeli állampolgárságot, a világ más részein, így Európában is a zsidó szervezetek és közszereplők, illetve nagyvállalatok a multikulturális társadalmakat szorgalmazzák. Ennek egy jellemző és szemléletes példája az, ami a Barbie babákkal történt. Néhány éve eldöntötték, hogy mostantól nem lehet csak fehér és szőke a Barbie baba, annak is multikulturálisnak kell lennie Európában is. A döntést meghozó játékgyár, a Mattel vezérigazgatója, Inon Kreitz is Izraelben született zsidó. De maga Izrael állama sem Európát védi a bevándorlástól, éppen ellenkezőleg. A migránsok jelentős része azokból az országokból érkezik, vagy azokon az országokon keresztül jut el Európába, amelyeket az Amerikai Egyesült Államok és Izrael párosának érdekében szövetségeseikkel együtt destabilizáltak, néha rommá is bombáztak. A magyar-szerb határon jelenleg zajló illegális migrációt szervező embercsempész bandák tagjai főként Afganisztánból és Szíriából származnak, ahogy az eddigi illegális migránsok zöme is. Olaszország partjaihoz pedig a szintén destabilizált észak-afrikai országokból, illetve azokon keresztül jutnak el Európába. Ugyanez igaz a hol izraeli, hol antifa zászlót lengető kurdokra is. Jellemző, hogy a stabil Iránból érkező illegális migránsokkal szinte sohasem találkozunk. Izrael nem Európát és nem a keresztény kultúrkört, hanem önmagát védelmezi. Ugyanakkor Európában valóban zajlik egy iszlamizáció, ami egyenesen következik a tömeges migrációból. Franciaországban már arányaiban több gyakorló muszlim van, mint keresztény, és hamarosan a mecsetek száma meghaladja a templomokét. Mindez valójában az egyre szélsőségesebb liberalizmusból fakad, az a legfőbb probléma. A szélsőséges liberalizmus az, amely megfosztja az európai nemzeteket az önvédelmi képességeiktől. Ez alatt nem csupán a fegyveres és jogi határvédelmet, de a kulturális, vallási önvédelmet is értem. Ha nincs tömeges migráció, hogyha nem erőltetik ennyire a multikulturalizmust, amely valójában a nemzeti sajátosságok feladását jelenti, akkor konfliktus sincs. A vad liberalizmus felszámolásával együtt a tömeges migrációt is teljesen le kell állítani, sőt a rengeteg illegális bevándorlót, aki már Európában él, ki kell toloncolni Európából. Az Amerikai Egyesült Államoknak, Izraelnek és egyre fogyatkozó szövetségeseiknek pedig be kell fejezni az ő demokrácia exportjukat, amelyet rendszerint bombákkal, erőszakkal, cenzúrával terjesztenek. Minden kultúrának megvannak a saját hagyományaiból fakadó jellemzői, az abból eredő politikai berendezkedése, és azt tiszteletben kell tartani. Irán az irániaké, Izrael a zsidóké, Palesztina a palesztinoké, Szaúd-Arábia az araboké. Ha ezt az elvet nem tartjuk be, akkor egyenesen haladunk a harmadik világháború felé. És még valamit a migrációról, hogyha elfogadjuk azt, amit nagyon sok palesztin, illetve arab szeretne, tehát megsemmisítenék Izraelt, az körülbelül 7 millió zsidó menekültet, bevándorlót, migráns jelentene. Kik számára? Hát hova mennének az izraeli zsidók Izraelből? Elsősorban az Amerikai Egyesült Államok és Magyarország jöhetne szóba, hiszen mondjuk Nyugat-Európában jelenleg már rengeteg antiszemita zsidó ellenes támadást követnek el, éppen korábbi bevándorlók. És nézzék csak ezt a cikket, ami a Wall Street Journal amerikai újságot idézi, amiben két izraeli politikus arról értekezik, hogy a leendő
Gázából elüldözendő palesztin, tehát arab menekülteket majd Európának, az úgynevezett nyugatnak kell befogadnia. Erről írnak, egyikük Danny Danon úr, aki a Fidesz testvérpártjának, a hatalmon lévő Likudnak a parlamenti képviselője. De nem csak ezek az izraeli politikusok, hanem a kormány köréből származó információk is azt tudatták velünk, hogy vannak ilyen tervek, hogy most Gáza megszállásával az onnan elmenekülő 2 millió palesztint nyugatra fogják küldeni. Jordánia vezetői már is kinyilvánították, hogy ők nem akarják befogadni a palesztin menekülteket, majd akiket elüldöznek az izraeli fegyveres erők. Ezt mi biztos, hogy nem akarjuk innen Európából. Illetve a másik nagyon fontos dolog, hogy annak a több ezer gázai gyermeknek a lemészárlása, amit egyszerűen emberiességi szempontok alapján is el kell ítélni, valójában újabb és újabb, majd későbbiek során Izrael ellen támadó terroristákat fog csak kitermelni, hiszen az a gyermek, akinek mondjuk a testvére meghal most az izraeli támadások kapcsán, vagy az a szintén gyermek, aki most a szüleit veszíti el akár a bombázások során, az valószínűleg bosszút fog esküdni, és ennek a spirálnak, ennek az őrületnek, ennek a bosszú hadjáratnak mind a két fél részéről soha nem lesz vége. Ez pedig csak fokozza annak a veszélyét, hogy akár regionális vagy globális háború is lehet ebből az egész izraeli-palesztin konfliktusból. Mindannyiunk számára tehát az a legjobb, hogyha ott béke van, és hogyha az ENSZ által is szorgalmazott két állami megoldást végre át tudják ültetni a gyakorlatba is.